Megyaszon folytatódott a tavaly útjára indított a Szerencsi Rendőrkapitányság bűnmegelőzési fórum sorozata július 24-én. Az előadás célja az, hogy a szakemberek hasznos és praktikus ismeretek átadásával megelőzzék, hogy az idős emberek bűncselekmények áldozatává váljanak. A helyi közösségi házban megtartott eseményen Nagy László bűnmegelőzési előadó felhívta arra a figyelmet, hogy az utóbbi időszakban több jogsértést követnek idősek sérelmére, akik elsősorban azért esnek áldozatul, mivel hiszékenyek és beengedik az idegeneket a lakásukba, akik elterelik a tulajdonos figyelmét és ellopják az értékeiket. Ezt nevezik trükkös lopásnak, a tolvaj pedig különböző közszolgáltatást végző cég áram-gáz-vízszolgáltató képviselőjének adja ki magát. Az előadó felhívta a figyelmet arra, hogy a szolgáltató képviselőitől kérjenek minden alkalommal igazolványt, és soha ne adjanak nekik készpénzt, hiszen erre nem kaptak felhatalmazást, mindig kérjenek csekket. A bűncselekmények közül a leggyakrabban a vagyon elleni, a visszaélés okirattal, a garázdaság, valamint a rongálása jellemző, emelte ki Nagy László. A rendőrtiszt ismertette a jelenlévőkkel az áldozattá válás elkerüléséhez szükséges teendőket. A referens előadásában kiemelte, hogy idegeneket ne engedjenek be az udvarra, a házba, zárják be a kaput, a bejárati ajtót. Ha már megtörtént a baj, akkor azonnal értesíteni kell a szomszédot, a rendőrséget, és amíg nem érkeznek meg a járőrök, nem szabad összepakolni, takarítani, mert ezzel megsemmisülnek az értékes nyomok. Érdemes különböző vagyonvédelmi eszközöket is használni a lakóház biztonsága érdekében. Ezek közé tartoznak a zárak, riasztórendszerek, a mozgásérzékelős világítás, de jó szolgálatot tesz például az ajtó alá helyezhető és a behatolásnál visító hangot adó elektromos ék, vagy az egyedül élő ember hűséges társa a kutya is hasznos lehet a bűnözők távoltartásában. Az áldozattá válás elkerülésének legjobb módszere, ha nem engedi be az ingatlan tulajdonos a portájára az idegent, és bizalmatlan az ismeretlen személyekkel, hangsúlyozta a rendőrtiszt előadásában Megyaszón.